Tudod, te mi a színház? Örökös por, uzat, reflektorfény. Kifolyik a szemed, elviszi a lábad a forgó. Rádör a díszlet. Sose látsz napfényt, akár csak a bányában. Kígyó kolléganők, hisztérikus hímek, szadista rendezők, bióca újságírók, hiéna kritikusok, tolakodó rajongók, a rothadó virághegyek. Ha kifacsarva összetörve hazatérsz, üres a lakás, mert ember nem bírja ki melletted. Állva bekapott szivacsos zsömle, lopott vacsora, bőr zsírral és sok lelkismeret fuldalással. Állandó fogyókúra. Fejbe vágod magad egy felessel, hogy végre aludni bír, de hajnalban már biztos, hogy fent vagy, mert zakatol az agyat. A szerep, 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 a szerep. Mindez miért? Semmiért. A reggeli lapokban már olvashatod is. Megfakult a masni a hajadban, drága. Szegény anyád is a mellőzöttségbe halt bele. Én legalább gazdag férjet választottam. És most a végőzvegyet játszom, de nem ám a színpadon, hanem itt, a nagybetűs életben.